A Műegyetemen harmadik alkalommal megrendezésre kerülő verseny a Robonaut, melyen villamosmérnök hallgatók csapatokba verbuválódva a maguk által programozott autonóm működő autókkal, tehát robotokkal méretik meg magukat. A három fős csapatok hónapok óta készültek a versenyre, fejlesztettek, programoztak, teszteltek. Akadtak olyanok is, akik a nagy megmérettetés előtti éjszakát is a verseny helyszínén töltötték, hogy az utolsó simításokat elvégezzék még firkadat előtt. Dr. Tevez Gábor oktatási dékán helyettest, a verseny egyik fővédnökét kérdeztük, hogy a Robonauton kiemelkedő hallgatóknak milyen lehetőségeket biztosít ez a verseny, valamint hogy mennyire igényli a mai magyar piac a friss mérnök szakembereket. Mind villamosmérnökökből, mind informatikusokból folyamatosan hiány van, tehát a cégek a utolsó éves hallgatóinkat már itt keresik meg, és szeretnék minél hamarabb megnyerni alkalmazottként maguknak. A mérnökök azok, akik folyamatosan fejlesztik azokat az értékeket, amire a gazdaságnak, a társadalomnak szüksége van. Ennek megfelelően én hiszem azt, hogy egyelőre nem képzünk elég jó minőségű mérnököt, többre lenne szüksége ennek a társadalomnak. A Robonaut verseny nyertes csapatát felelkesítette a győzelem. A Hova továbbról így nyilatkozta. Szerintem alapból érdeklődtünk azért mérnök versenyek iránt, és igen, tervezzük, hogy a jövőben is indulunk, hogyha lesz valami hasonló lehetőség. Egy olyan furcsaság, mint a légpárlás, repülő csészeajra hasonlító robot is megjelent a rendezvényen, ám kategórián kívül esőként csupán a nézőket szórakoztatta. A Robonaut versennyel a Műegyetem kiválóan példázza, hogy a kiemelkedő elméleti képzés mellett jelenlévő gyakorlati megmérettetéseivel a jövő szakembereit képzi.